első és a harmadik. Első és a rakd oda, hogy apa fényképez. Első, legyen a C. Az első a C. Na, mint A tudom. harmadik, úgy meg az én. De mindegy. Hát nem engedett, hogy megmutassam. Minden megy. Na jó, mindegy akkor. Így csak nem tudom, mert csak itt mert erre kell rakni. Mindent itt látom fejemből. Most nagyon-nagyon nehezet írt. Nagyon nehezet. Hát most olyat, hogy nagyon röviden le tudod ülni a billentyűket. Próbáld ilyen, mint hogy a labdát pattogtat. Na. Menjünk visszafelé. Innen a bal kezeddel pötyögtesd lefelé. Bal kezed. Ülj föl szépen. Egyenes hát. És bal kéz. De a másik kezed is dolgozol, ne csak mindig a jobb, mert akkor ügyesebb lesz. Ezt a pályát végigjártam. Ez a pálya. Zongora pálya. Most ennél is nehezebbek. Most olyan nehezek a dolgok, hogy játsszál a zsibzsuppot, fekete billentyűn. Megtaláltad a hangokat, ügyes vagy! Segítségre. Ritmusán még csiszolunk, de tökéletes volt. A hangokat megtaláltad. Megtalálod, de ugyanezt a kettő hangot máshol esetleg. Hát én itt is eljátszom. Fölkezded. Zsup, kender, zsup. De ne te... Jó, nem. Jaj, de ügyes. Én is által mondtam. Ügyes. Mondtad magadba? De hallottam. Annyira hallottam mondtam. Hogy tartjuk a kezünket? Nagyon, ennél is Hol tartjuk nehezebben. a kis kezünket? Nem úgy, mint a békalába, hanem gyönyörű, mintha mi lenne ott benne. Mandarin, vagy aranygolyó, vagy gumilabda, vagy egy kisebb alma, vagy egy kis pingponglabda. Az pingponglabda nagyobb. A teniszlabda nagyobb, ugye? Pingponglabda, az a kis fehér, tudod? Kb. Ekkora. Pingponglabda, tudod mi ez a pingpong? Tudom. Amit tudod. Hotelba játszok, tudod, olyan két kis sütővel asztalon. Van egy kicsi háló, tudod, apával játszottunk a hotelba. Az a ping-pong, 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 így. Ez az a ritmus. Ezt magamtól találtam ki. Hát ez zseniális érzéked van. Zseniális ritmus érzéked. Milyen hangosan. Filipe. Láttam még egy tanulmányot osztályt. Na még egyet van. Most nagyon nehezet.